Sziasztok! AM6 blokkos motorok esetében rengetegszer felmerülő probléma, illetve kérdés, hogy hogyan lehet ezeknek a motoroknak a gyújtását beállítani. Ugyanis a Simpson és egyéb egyszerű kalapácsos gyújtással ellentétben ezeknek a jeladós gyújtásoknak ugye nem látjuk magának a kalapácsnak nyitási-zárási pontját, illetve nem látjuk azt, hogy hol történt meg maga a jeladás időpontja, mivel ugye ezek jeladós gyújtások. Úgyhogy úgy gondoltam, hogy csinálok erről egy videót, hogy hogyan lehet a legegyszerűbben ezeket a gyújtásokat beállítani, illetve ellenőrizni a gyújtás időpontját, mert nagyon sokan el vannak ezzel kapcsolatban tévedve, és rengeteg olyan kommentet olvasok, hogy ezekhez stroboszkóp kell, illetve stroboszkóp nélkül nem lehet ellenőrizni, illetve beállítani a gyújtást, holott ez az egész sokkal egyszerűbb dolog, úgyhogy ebben a videóban igazából ezt fogom megmutatni, hogy hogyan kell ezt ellenőrizni, illetve beállítani. A legtöbb AM6-os gyújtásnál egyébként nincs lehetőség beállítása, ugyanis gondoltak rá a mérnökök, hogy igazából ezt nem nagyon kell állítgatni, illetve nem nagyon szükséges állítgatni, úgyhogy fixre rakták magát az alaplap helyét, illetve a gyújtótekercs helyét is a blokkon, és ugye mivel a lentkerékék is fix a főtengelyen, ezért nincs lehetőség állítgatni, illetve teljesen felesleges állítgatni, úgyhogy azoknál igazából nem merül fel ilyen probléma, de rengeteg olyan Ducati gyújtás van, aminél van lehetőség állítgatásra, tekergetésre, úgyhogy igazából ebben a videóban ezt fogom megmutatni, hogy hogyan kell nagyon egyszerűen ezeket ellenőrizni, mert sokkal egyszerűbb ennek a dolognak a tematikája, mint azt a legtöbben gondolnánk. Az egész gyújtás ellenőrizéshez igazából 2 darab dologra lesz szükségünk. Nincs szükség komoly szerszámokra, nincs szükség komoly eszközökre. 2 dolog, amire egyedül szükség van. Egy 4 mm-es átmérőjű kulcs, szeg, teljesen mindegy, hogy miről van szó, a lényeg, hogy 4 mm átmérő legyen az eszközünk. Én ezt szoktam általában használni, de bármi, aminek 4 mm-es átmérője van, az teljesen alkalmas erre a feladatra, illetve a másik dolog, amire még szükségünk van, egy digitális tolómérő, úgyhogy igazából ennyi. Úgyhogy meg is mutatom, hogy miről van szó. Az első és legfontosabb folyamat a dugattyúnak a felső oldpont beállítása, amit ugye úgy tudunk elérni, hogy addig forgatjuk a dugattyúnkat, amíg el nem érjük azt a pontot, ahol már ugye se fel, se le nem mozog, és teljesen pontosan felső holdponton van, meg is vagyunk. Ha idáig meg vagyunk és megtaláltuk a felső holdpontot, akkor nincs más dolgunk, mint fogjuk a kis tolómérőnket, és szépen elkezdjük bedugni az alját a hengerünkbe. Senkit ne lepjen meg egyébként, hogy az enyém ennyire lemegy, ugyanis ennek törött a vége, de erre a célra ez teljesen megfelel, úgyhogy belehelyezzük a tolómérőt, ugye felső holdponton van a dugattyunk, itt szépen fogjuk és lenullázzuk. És innen jön a dolognak a érdekesebb része. Elkezdjük az óramutató járásával, mutatom, egyébként az óramutató járásával megegyező irányba errefele forgatni a lentkerekünket, ugyanis ugye ezzel, mivel a motor előrefele forog, hátrafele forgatva ugye előgyújtást fogunk tudni beállítani a motornak, mivel ugye a felső oldpont előtt fog majd nekünk gyújtani, úgyhogy mutatom a többit. Ugye, mint mondtam, elkezdjük a főtengelyünket, illetve a lentkerekünket óramutató járásával megegyező irányba hátrafele forgatni, egészen addig, amíg el nem érjük az 1,4 mm-t. Picit visszább. Na, még egy kicsit. 1,4 mm-nél vagyunk most. Ez kb. 20 fokos előgyújtásnak felel meg. Amikor meg vagyunk ezzel az 1,4 mm-rel, akkor mutatom a következőt. Találunk a lentkerekünkön egy ilyen kis nyíllal jelölt lyukacskát, nem tudom mennyire látszik a nyíl, ott van a nyíl. Egy nyíllal jelölt lyukacskát, aminek 4 mm-es az átmérője. Fogjuk a 4 mm átmérőjű kis eszközünket, és elkezdjük ebbe beledugni. Ha mindent jól csináltunk és jó helyen van a gyújtásunk,
akkor ennek szépen így be kell teljesen menni, egészen az alaplapon keresztül a blokkig. Ugyanis, mindjárt megmutatom, hogy a alaplapunkon is van egy ugyanilyen 4 mm-es furat, és az 1,4 mm-es felső oldponttól való eltérésnél ennek a két lyuknak egybe kell esni. Ez az a szintén 4 mm-es lyuk, amivel a lentkeréknek össze kell passzolni a megfelelő gyújtásbeállításnál. Ha ez a két lyuk egybeesése pontosan az 1,4 mm-es felsorponttól való visszatekerésnél van, akkor jó helyen van a gyújtásunk. Igazából, ha nem jó helyen van a gyújtás, akkor ugye ez alapján tudunk variálni, tehát az alaplapot fellazítva, ezzel a kis eszközzel fixálva a lentkereket, illetve az alaplapot, tekerve tudjuk belőni az 1,4 mm-t. Ha meg vagyunk az 1,4 mm-rel, akkor ezt a kis szelszámot kihúzzuk a helyéről, levesszük a lentkereket, és abba a pontba fixáljuk magát az alaplapot. Úgyhogy igazából maga a gyújtás-beállítás az ilyen egyszerű. Direkt van erre egy kis lyukacska ezeken a lentkerekeken, illetve az alaplapon, ami direkt erre a célra szolgál. Úgyhogy, mint láthattuk, annak ellenére, hogy egyébként bonyolultnak tűnhet egy ilyen motornak a gyújtásának a beállítása, igazából sokkal egyszerűbb, mint egy Simpson, nem kell megszakító hézakot mérnünk, nem kell tekergetnünk magát a kis kalapácsot ide-oda, illetve az alaplapot, úgyhogy igazából az ellenőrzés az baromi egyszerű, ahhoz egyedül tényleg ez a kis 4 mm-es bármire és egy tolómérőre van szükségünk. A beállításhoz meg igazából azon kívül, hogy van egy lentkerék lehúzónk, amivel le tudjuk venni a lentkereket, van egy csavarhúzónk, imbuszkulcsunk, melyiknek mivel van már rögzítve maga az alaplap, tudjuk gyönyörűen tekergetni, beállítani. Úgyhogy igazából ennyi. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, lesz még sok hasonló tartalom, úgyhogy sziasztok!